Lipovának. Ásnak. Baraklakónak jöttek e megmeringó földre, nehezéknek. A talicskát a tejútról hozták, kubikolnak, mintha más bolygóra hánynák ezt a földet. Bőrükön kicsap a tengerek messzi sós szaga, malkukban ájul, könyörög a szerszám. Mikor megyünk haza? Csak kis népek fia ás így, mintha magába ásna. Lapától, mintha szemetet magából, s a csákányt úgy suhogatja, mintha idegre, észre, pontos és titkos emlékezésre rakódott ércek lehúzó kötések szétroncsolása lenne a dolga. Csak kis népek fia néz így, árva tíz új rácsai mögül a világra, s nem zabál, ha éhes, nem eszik, az élelmet magához veszi. Paradicsomos haldoboza alján a fények is nagy-nagy óceánt jelentnek neki. És pusztíthatatlan ki a tengert bírja, ki végergyengülésben is csak adni tud, ki a mindenséget őrzi, nem csak hívja, kihez bögrével jár teért a tejút. Ki a szélverésbe már-már beleájul, de tartja magát, teszi, ami kell. Akin a tél, a nyár, az ősz csak ámul, s bűvölgeti. S bűvölgeti, de nem keveri el. Azt tudhat így derékig földben állva lefegyverzőn csak adni, áldani, s nagy szelíd szemmel nézni a világra. Lipovának, atyám fiai.